A mai gyakorláshoz szükséged lesz esetleg egy párnára, takaróra, szemrelax párnára és a jóga matracodra. Helyezkedj el kényelmesen, és kezdjük is. A mai gyakorlást laza, keresztezett ülésben kezdjük. Koncentrálj a légzésedre, helyezd a tenyered a mellkasodra és a hasadra. Mélyen lélegezz be, próbáld minél hosszabbra nyújtani a belégzéseket és a kilégzéseket. Lélegezz be az orron, és kilégzés a szájon át. Érkezz meg, próbáld kizárni a külvilágot, a teendőket, azt, hogy mit kell majd a gyakorlás után elvégezned, vagy mi történt az előző nap, előző órában. Most itt vagy, lélegezz be, nyújtózz meg fölfelé, és érkezz meg a gyakorlásodhoz. Hajtsd le a fejed, az áll közelítsen a mellkashoz, majd jobbra, és balra is gördítsd a fejed, óvatosan, finoman. Figyelj rá, hogy ne legyen feszültség a nyaki részen. Közben továbbra is egyenletesen saját ritmusodban lélegezz. Helyezd az ujjaid a tarkódra, és dőlj előre, engedd előre a fejed, majd hátra, nyújtózz meg, és a könyökök összeérintésével előre, és homorít hátra. Domborítasz előre, összeérnek a könyökök, és nyújtózz meg hátra. Lélegezd át a gyakorlatot. Gördítsd hátra a vállaid, majd gördítsd őket előre. A tenyered a térdeden pihen, és a következő gyakorlathoz is maradj laza, keresztezett ülésben. Nyújtsd ki előre a jobb karod, a bal karod helyezd a jobb könyökhajlatodba, hajlítsd be a jobb kezed, és találkozzanak a tenyerek ebben az összekulcsolt állapotban. Dőlj előre és hátra. A dőlés szöge mindenkinél egyedi, nagyon fontos, hogy maradjon semleges a gerinced, és az ülőcsontok maradjanak a szőnyegen. Ha az összetekert fálkarok nem sikerülnek ma, akkor nyugodtan, nyújtott karral is végezheted a gyakorlatot. Bontsd a tartást, nyújtózz meg oldalra, és karcsere. Most a bal kéz van alul, ugyanúgy találkozzanak a tenyerek, és hogyha nem esik jól összecsavarni az alkarokat, akkor nyújtott karral dőlj előre. 2-3-szor végezd el ezt a gyakorlatot, minden előredőlésnél kilégzés, és nyújtóztasd meg a hátad. Bontsd a tartást, nyújtózz a karokkal oldalra, és homorít, domborít, belégzés, kilégzés, és cseréld meg a lábtartást, majd a jobb kezedet helyezd a bal térdedre, és a bal kezeddel támaszkodj meg hátul a keresztcsonttájékon, a szőnyegeden. Ebben a laza gerinccsavarásban lélegezz néhányat a saját ritmusodban. Orron át lélegezz be, a szádon át ki. És kéztartáscsere. Én megfordulok, hogy lásd hátulról is ezt a csavarást, tehát bal tenyered a jobb térdedre, jobb kezed pedig hátul a keresztcsonti részen, és figyelj arra, hogy köldökből fordulsz, és nem csípőből, tehát mindkét ülőcsontod a szőnyegen. Nyújtózz meg fölfelé, és lélegezz. Bontsd a tartást, helyezkedj el ülésbe, támaszkodj meg hátul, nyisd a lábakat, és ejtsd be először a bal, majd jobb térdedet középre. Nyújtóztasd meg az izmaid lazán, és nyújtsd ki a lábakat. Figyelj arra, hogy
ne legyen feszültség a térdednél, combodban. Nyugodtan támaszd alá a takaróval, és helyezz egy nagyobb párnát a combodra. Figyelj rá, hogy az ülőcsontok a szőnyegen legyenek, a gerinc semleges, és csípőből hajolj előre. Amennyire számodra kényelmes, dőlj rá a párnára, érezd, hogy finoman nyúlik a hátad, hátizmaid, és lélegezz. Hunyd le a szemed, és érezd, ahogy minden kilégzéssel távozik a feszültség. Úgy érzed, nincs szükséged az alátámasztásra és a párnára, helyezd őket magad mellé, és csípőből semleges gerinccel hajolj előre. Minden kilégzéssel egy picit jobban közelít a mellkas a combhoz, a homlok a lábszárhoz. Lazulj bele a pózba, lélegezz. Lassan csigolyáról csigolyára emelkedj fel, nyújtózz meg felfelé, belégzés és kilégzés. Vonzd a pózt, a térdedet megérintve, óvatosan lassan engedd magad hátra ülésből, feküdj a hátadra, öleld át a lábszárad, a térdeid, és jobbra-balra ringasd magad. Majd engedd le a talpakat a talajra, és nyisd a térdeket. Szükséged lehet esetleg alátámasztásra, ha van jógatéglád, vagy 2 kisebb párnád, akkor nyugodtan helyezd a combod alá, hogy amikor nyitod a lábakat, akkor csak gyengéden lazuljon a csípő, és ne kerüljön feszültség alá az alsó derékrész és a csípő körüli izmok. Lélegezz mélyen, és nyújtsd el a kilégzést hosszan. Minden kilégzésnél oldódik a feszültség, és lazulnak az izmok. Figyelj rá, hogy a hanyat fekvő pózban ne billenjen túlságosan hátra a fejed, ne legyen feszültség a nyak környékén. Ha szükséges, támaszd alá a fejed. Lassan, finoman bontsd a tartást, helyezd a téglákat a jóga matracodon kívülre, és bontsd a tartást. A kezeid segítségével told fel magad ülésbe, majd helyezkedj el a matracodon úgy, hogy legyen helyed térdelő ülésből kényelmesen előre nyújtózni. Nyisd a térdeket a jóga szőnyeged szélességéhez mérten, told hátra a csípőt a sarok irányába, és előre nyújtózkodj meg a fejjel, a karokkal. Érezd, ahogy a gerincmenti izmok nyúlnak előre. Ha szükséges, helyezz alátámasztást, téglákat, a párnát a mellkasod alá. Többféle módon is alátámaszthatod ezt a pózt, a cél az, hogy kellemesen nyújtózzon a hátad. Ha a párnát úgy érzed, hogy túl sok, akkor helyezd a pokrócot a téglákra. De az is lehet, hogy számodra elegendő az, hogy egy téglát helyezel a homlokod alá. Lélegezd át a pózt. Mélyen szívd be a levegőt az orron át, és a szádon át lélegezz ki. Ha úgy érzed, hogy túl nagy a feszültség a comboknál, esetleg fáj a térded, akkor nyugodtan a pokrócot tedd a térdek alá, vagy a comb és a vádli közé, és így helyezkedj bele a pózba.
Egy mély belégzést és egy hosszú kilégzést követően bontsd a tartást. Lassan, óvatosan emelkedj fel, figyelj rá, hogy nehogy elveszítsd az egyensúlyod. Helyezd az alátámasztásokat a szőnyegen kívülre, de legyenek elérhetőek, mert az utolsó, végső pózunk a sivászánához is szükséged lehet rá. Ülésből engedd magad óvatosan hátra, feküdj a hátadra, nyújtóztasd ki a lábaid. Ennél a póznál nagyon fontos, hogy a tested egyetlen részén se érez feszültséget. A tenyerek a törzs mellett felfelé néznek, a bokák pedig lazán oldalra engedve. Ha úgy érzed, nem tudod kinyújtani anélkül a térdeid, hogy a gerinced táján a combodnál húzódást érez, akkor téglákkal és párnával támaszd alá a lábszáraidat. Ilyenkor este különösen jól tud esni, ha a csípőd alhasad környékére egy takarót is teszel. Esetleg a takarót hajtsd kisebbre, helyezd az alhasadra, és arra még egy párnát is tehetsz. Így egy kis kompressziót érezve még könnyebben tudod lazítani, pihentetni a tested. Helyezkedj el, és hosszan lélegezz be. Próbáld megnyújtani a kilégzéseket is. Ha szoktál, és van otthon, akkor nyugodtan helyezz ehhez a relaxációs részhez a szemedre egy szemnyugtató párnát is. Lélegezd át a pózt, jó pihenést! Lélegezz mélyen, és minden kilégzésnél engedd, hogy távozzanak azok a feszültségek, gondolatok, amik már nem szolgálnak téged. Lassan, óvatosan bonthatod a tartást, vagy ha időd engedi, akkor nyugodtan maradj még 5-6 percet ebben a pihentető, lezáró pózban. Ha velem tartasz és lezárod a pózt, akkor finoman, lassan kelj fel. Helyezd a talpakat a jókamatracodra, és a jobb oldaladra fordulva told fel magad a kezeid segítségével ülésbe. Laza, keresztezett ülésben köszönünk el, nyújtózz meg egy belégzéssel fölfelé, köszönöm, hogy velem gyakoroltál.